Lehet, hogy még azt is tudod, hogy melyik gomb mit csinál. Hát inkább a 200-as. 1-es, Csengő, ajtózáró. Tudod, parázsítani egy szóval lépkedtél fel, légy szíves. De rosszul kezdődik, hogyha így akarsz vezetni, akkor meg fogod nyomni a féket, akkor legelőször magadat tolod hátra. Tehát a legfontosabb kényelmesen beülni az ülésbe, megtámasztani a hátul a derekadat, a fenekedet, és most kinyújtani a lábad a fékhez. És ha nem jó, akkor egy fogat legalább előrébb húzni az ülést. Itt. Úgy, az már 3 fok volt, de nagyon izgi. Nem tökéletes egyáltalán, de ha te úgy ítéled, meg maradjon úgy. Jó, a kormány nincs túl közel, de ez is fontos lehet. Na várjál, ugyanis itt majd manőverezni kell. Tehát kell így csinálni, és ha beakad a kezed, ugye akkor nem jó helyen van. Tehát kényelmesnek kell annak lenni. Azt javaslom akkor, ha te az ülést úgy érzed, hogy így jó, a bal lábaddal, a sarkaddal nyomd azt a gombot az ülés mellett van. És közben egy picit told előrébb a kormányt. Nyomd be a gombot, és picit előre. Jó szemüvege van, nem lát benne semmit. Azzal kezdődik, hogy meg kell nézni, hogy mi van. Na, oké. Tartsd a féket, nyomd be a sebességet, légy szíves. 1-es vagy melyik? D betű. Úgy. A gyűrűt fölhúzva engedd ki a kézét, és már megyünk is, mint a szél. Ó! Egyenes? Igen. Hát láttad a többieket, most már láttam itt egy pár menetet. Amit vezetsz autót? Igen. Milyen autó? F-osztály. Ez az utolsó asztal? Mondva. Szépen óvatosan, itt 2 busz között bekanyarodunk jól. Itt a 200-as. És valahol. Jobbra. Ugye, hogy a jobbra neked? Ez nagyon érdekes, a csajoknál szoktam ezt tapasztalni, mondom, hogy jobbra, igen, mehetünk itt. És akkor látom, hogy kitesz az irányjelzőt balra. De a nőknél ez egyáltalán nem jelenti azt, hogy jobbra fogunk kanyarodni, ugye? Majd oda megyünk. Ezt csak azért csináltuk, hogy egyrészt, hogy tudjuk, hogy neked melyik a jobb, meg melyik a bal. Másrészt, hogy ne csak egyenesen menjél egy picit, hanem lássad azt, hogy egy ilyen nagy járművel, ugye, mert ez egy brusztustalanul nagy kocsi, nagyon hosszú tengelytávval, nagyon formótlan masina, nehéz vele manőverezni. Viszont aki ezzel megtanul, akkor nagyon ügyesen elviszhető. Hosszabban előre, egyenesen még egy picit, és maradunk a kerítés mellett végig. Nem ez a színvód is? Hát itt ránéztek így a klasszjára és tudják. Nem, ő tudja a számot. Igen? Nyomjad a gát! Nyomjad, padló! Hopp, elesett az öregasszony. Korlátot figyelni a síkot az úton, korlátot, úgy. Szolidan egy kicsit tart elmúlni. Így, tartod, egyenesen még, egyenes. Még. Szép lányan, pici kormánnyal. Engedd a kerítéshez még légy szíves. És oda be, mintha mi lennénk az első kocsi ezen a fakon, jó? Tessék úgy beállni a vonal mellé. Hogy szinkrotáról az biztos tud egy ilyen. Szépen párhuzamosan, és ott legyen a cséknál az elő. Most figyeled a jobb tükröt, és amikor párhuzamos megfogsz, ugye? Így. Picit túl vagyunk az elejével, de legalább itt hátul majdnem. Szuper! Tehetséges kezdő. Kézifény, üres, ajtó. Csak úgy hátra, kattanásig, úgy. Ülésbe, picit popsikat behúzni, és ez az összeajtó, így tudjuk kiengedni a többieket.